Magyar háznál a vendégek szeretettel várják, pirosra sült cipcipóval szívesen kínálják. Ha nincs cipó, nincs kalács, mit tehet az ember? Köszönti a vendéget meleg szeretettel. Kisfogó lesz ma nálunk, férjhez megy a nagyirányunk. Takarítunk, söprögetünk, mire jönnek, készen leszünk. A lábunkat ma lejárjuk, a kéréken nagyon válik. 9 libát megsütöttem, 3 tyúkból leves főztem, a tűzhelyen forra gulyás, meg a finom halpaprikát. 10 kenyeret szakasztottam, jó kalácsot dagasztottam, nagy tálon a friss pogácsa, a sok éhes kérőt várja. Én a pánkot készítettem, cukrot, diódmákot töltem, leves tésztet, magam gyúrtam, még a tüzet is én fújtam. Kiló káposztam, kis angyalom, jól megsózva, borsodva, kis angyalom. 3 kiló zsírlelet, 33 levelet, kis angyalom. 33 töltelék, kis angyalom. Este vébre csak elég, kis angyalom. Tervősen a barba, csúszik rá a borocska, kis angyalom. Jönnek már a vendégek, 2 fogóra a legények. Jaj, félre szörfét kérni, kérem el a házunk elé. Csíkó csengő rajta, vajon hová megyünk rajta? Húzsegári, húzsegom, majd elmegyünk valahova, a kis Anna udvarába. Húzsegári, húzsegom. Sátaszító talikákat, itt a térőre utcákat, fel is hirdet, hogyha lehet, hozza adnak egy kis helyet. De messziről jöttünk mi, izzad rajtunk gatyaink, vőlegénynek, nincs szegénynek, hagyjanak, ha jó szívvel, bokrétát is kérünk mellé, ez vidámítsa majd a kedvét. Az én kis seregeim odakint vagyon, a hosszú alap elfáradt nagyon. Lennének szívesek, tehát őket befogadni, mi sem fogunk érte adósak maradni. Tessék csak bejönni! Nyisd ki kiflen kapudat, üzenettel jöttünk a vőlegény részére, minket követelünk. Nincsen neki ruhája, elveszett a katyája, mivel menjen te veled az Isten házába? Azért jöttem ki. Jaj, diva, hogy jöjjenek a rassziba. Kanalat, villát hosszangatnak, hogy éhen nem maradjanak. Elmegyünk, ott leszünk, ahogy mondta, úgy teszünk. Nyílt a rózsa, hajlik az ága, nincsen a
Mindent kinevet, egye meg az egeret. Csendek kérek, majd szép beszélje, adják nekünk a lányukat, Szága-Csipoly aranyjelet, de így gyerek. Szorgalmas és nagyon dolgos, ügyes, vidám, takarékos. 3 Tepsi, túrós lepény, a vőlegény, derék legény. Szásolnak is egy a vége, csapjon bele itt a kezük, s anyját adja nekünk. Ne is mondja, sógoltom, hogy itt nekem nem visz nullám. Tetszik nekem a vőlegény, a faluban első legény, hogy nincs fölkész, nem így bánok, odaadom hát Anna lányom. Kedves seregeim, én csak azt csodálom, hogy aki eljöttünk, sehol sem látom. Oda benn maradtál, majd én kihivatom, hogy kárba ne veszik a sok fáradozásom. Szép Mennyasszony, gyere ki, vár a párod ide ki. Tessék csak helyet foglalni, rögtön jön Anna, Anna lelkem, gyertek csak be. Kis lányom, fehérben vagyon, fehér a rózsa, kezében vagyon. Mondom, fordulj ide, mátkám asszony, mondom, fordulj ide, mátkám asszony. Piros rózsabazsalikom, megérkezett a mennyasszony. Fehér gyöngy van nyakába, piros szallag a hajába. Kéknek felejts piros egy, a mennyasszony, de gyönyörű. Tiszta, rendes, dolgos nagyon, nem nézeget az ablakon. Gazdasszony a javából, ki nem jön a konyhából, a veszőszer, ha már gondja, nem romlik-e megkóstolja. A mi lányunk úgy tud fonni, hogy az ura nem megy. Neked benne jól tud mosni, még a legényre is kacsintani. A házföldjét kivázolja, hogy az ura megbámulja. Elmondtunk most minden sorba, maga megyem el a boltba, de vásárol, kitakarít, és a varázshoz is ért valamit. A kisasszony szeretnék tud szőni fonni, jaj, de szégyes nekem pénzérgatyát venni. Ha üreget vesznek, azt mindig szomorú, annak minden szó egy régi háború. De éppen ilyen lányt kerestek, a mennyasszony tetszik nekem. Hát neked, Anna lányom, tetszik a vőlegény? Nekem nem kell, édesanyám, mert kinevett minden lány. Nem való még vőlegénynek, nincs bajuk.
Éljen a mennyasszonyé a vőlegény! Na most tessék besétálni, leülhetünk vacsorázni. Egyék, vigyék minden vendég, mondakom lábon éppen elég. A vendégeknek magamat ajánlom, és kérem, hogy az Isten mindenkit megáldjon. Kezdődjék a lakodalom. Jászlóból kihajtott az utcára, tőle kislány visel gondot rája. Édes szóval csak azt kérem öntőle, kössön nekem szép oblétát belőle. Aranyrontos endőrapok vállaton, tudom rózsám, de drága volt az nagyon. Nem hallok én is semmit ezüst aranyért, nekem az a jelmi csak a többet ér. Mindenkinek van magája, csak én nékem nincsen. Kinek kettő, kinek három, nékem meg egy sincsen. Ha az Isten egyet adna, hegyen megbecsülném, kezét lábát összekötném, a füstre föltenném. Ha az Isten egyet adna, hegyen megbecsülném, kezét lábát összekötném, a füstre föltenném. Nem megyünk mi innen el, még a gazdaházi gazdagfurkoskodtak ki nem vett. Ha nem tetszik a gazdának, hogy mi itten mulattunk, mi erre a házát sem maradunk. Nem megyünk mi innen el, még a gazdaházi gazdagfurkoskodtak ki nem vett. Nem tetszik a gazdának, hogy mi itten mulattunk, mi erre a házát sem Szeretettel köszöntjük az édesanyákat és a nagymamákat. Már Jöttünk elsőre anyám köszöntésére, anyám minden mélységben köszöntünk egészségben. Gyönyörmatos hajnalban kivirult a hajnalka, szép kivirult hajnalkát köszöntsétek jó anyám.
szárnyik anyám ablakára. Ó, ha szelő volnék, mindig fújnék, minden kőkabátba belebújnék. Nyári ilyen fehér, hogy sütésten, egy fújnék jó anyám ölében. Ó, ha csillag volnék keretégen, csorogna a földre sárga fényem. Jaj, de onnan vissza sose járnék, anyám nélkül mindig sírdogálnék. Tükre, mint a gyémánt, úgy tündököl, úgy nagyobb, elmondanám milliószor, leszek kincsed, én vagyok. Mesét mondasz lefekvéskor, simogatsz, ha felkelek, és ha néha úgy visítok, hogy az ég is megremeg, kikülkétem, mi a gondom, megfölöd a szemelet, hiszen tudod, mindent megold az anyai szeretet. Elvétett a szétlevével, határtalan terénél, és elfogadtam, bologatál meséltél. Ápolgattál, pácsolgattál, ízzel sorra, napra nap, most már tudom, hogy az anyák éjszaka sem alszanak. De olyan időre, ott van innen tetéssel, tudod, anyu, úgy szeretlek, nem mondhatom elégszer. Láng, kis vilánki rózsa, köszöntem, mi jöttünk, ma van anyák napja. Ne felejtsd, tulipán, lilium és rózsa, visszagazdalolja, légy boldog anyácska. Így neveljük. Így beszélt a nagymamám engem, galambom, csillagom, édes kicsi lelkem, bohárkám, violám, harmatos virágom, ilyen szép, kedves nép, nincs több a világon. Köszönöm a fejemet, hát akad én is, ha megverem, megvédhetem nagymamámat én is. Csak úgy illatózok. Vigyed a kincset, úgy az egyszerű. Figyelem, mindenki összetalálkozik az utcáján.
Zsombor. Gyere ide, Petra, gyere ide be! Maradj ide, így meg az gyertek be az a legjobb. A kancsot. Nem lehet egy Szabad a csók! Nem fogjuk tudni felvenni? De még mi azt itt, hogy menjünk gyorsan hátra, jó? Oké. Várd meg még ilyen. Igen. Várd meg, mert 2 óra van.